Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! A mai videóban újra ellátogatunk a délszláv háborúba, ezúttal a boszniai hadszíntérre. Bosznia esetében nem beszélhetünk annyi milíciáról, mint a szerbeknél. Hasonló a helyzet, mint a horvátok esetében, a bosnyákok is centralizálták a haderőt. Nézzünk meg egy kis politikai hátteret, vagy hogyan jutottunk el a boszniai háborúig. A forgatókönyv azért már ismerős lehet az előző délszláv háborús videóinkból. Tito halála után a 80-as években megkezdődött a nacionalizmus reneszánsza Jugoszláviában. A gyeplő a szerbek kezében volt, ez meg persze nem igazán tetszett a jugoszlávokat alkotó többi nemzetnek. 1989-ben Slobodan Milosevic, aki egy ötvözetet képviselt a titói kommunizmus és a szerb nacionalizmusból, megszüntette a tartományok autonómiáját, 90 januárjában pedig egyértelmű volt, hogy az eddigiektől is nagyobb hatalmat épít ki a szerb tagköztársaságnak a Jugoszlávián belül. Először a szlovének és a horvátok jutottak el a függetlenség, majd a véres háború útjára 1991 folyamán. Aztán jöttek a bosnyákok. Tudni illik, az 1991-es népszámlálás szerint Bosznia-Hercegovina 44%-a volt bosnyák, azaz muzulmán, 32,5% szerb. Ők ugyebár a később kiszakadó Srpska Republika területén éltek, s élnek mind a mai napig, továbbá 17%-a volt horvát, akik pedig Hercegovina régiójában éltek, s élnek. 6%-a vallotta magát jugoszláv nemzetiségűnek, ezek többnyire politikailag a jugoszláv mítosz melletti elkötelezettek, vagy éppen a vegyes házasságban élők, vagy abból születettek, vagy csak szimplán olyanok, akik nem definiálták magukat valami oknál fogva egyik nemzethez sem. Ez azonban remekül megmutatja nekünk, hogy a 21. század utolsó évtizedére a nemzeti hovatartozás kérdése már nem volt véka alá rejthető a Jugoszláviában. Ami azonban azt illeti, nemzete a bosnyák. Hiszen a bosnyákokat azt különböztette meg a többi délszláv néptől, hogy ők muzulmánok, és ugyebár a kulturális, tradicionális különállásukat is a vallással magyarázzák. Nos, ez mind a mai napig egy nehéz kérdés. Mind a szerbek, mind a horvátok között találhatunk meg annyi olyan történészt, akik igyekeznek azt igazolni, hogy a bosnyákok valójában szerbek, vagy horvátok, csak éppen a török megszállás ideje alatt ők áttértek a megszállók hitére. Ez a vallási kérdés lényegében valóban így történt, továbbá beszélhetünk külön egy bosnyák nyelvről is, ami lényegében szerb-horvát, csak éppen kiegészült jóval több török jövevészóval. Persze ettől függetlenül mindkét nemzet megérti ezen nyelvet is. Azonban ami a nemzeti mivoltot illeti, ma nemzetközileg mondjuk úgy, hogy leginkább elismert eredet történet a bosnyákokkal kapcsolatban a Katár-Bogumil elmélet. A katárok Dél-Franciaországban éltek, egy eretnekség véget onnan kiüldözött vallásos szektás csoport, keresztes háborút is indítottak egyébként ellenük, és egy részük átvándorolt a mai Bosznia területére. A bogumilok szintén ugyanígy eretneknek nyilvánított csoport volt, ők Bulgáriában tűntek fel először a 10. században, a katárok vélhetően az ő tanaikat terjesztették Franciaországban. Ez a két szekta az Oszmán Birodalom balkáni térnyerése után átállt az iszlám hitre. A dolog persze így sem egyszerű, hiszen még mindig csak vallásról beszéltünk, azonban ezen elmélet szerint a Bogumil vonal véget szláv vér, és a kismértékben jelentős és valószínű katár vonal véget francia vér is csörgedezik a bosnyákokban. Hogy azonban még annyira sem legyen egyszerű a történetünk, Magyarországon is élnek bosnyákok, ők azonban horvátok és katolikusok. Lényegében csak annyi köti őket Boszniához, hogy onnan vándoroltak a hazánkba. Összegezve tehát a bosnyákok eredete abszolút nem egyértelmű, de mind a balkáni, mind a szláv mi voltuk, az úgy gondolom, hogy bármely eredet történet véget is megkérdőjelezhetetlen. Hangsúlyoznám még egyszer, hogy legfőképpen az iszlám vallás az, ami leginkább megkülönbözteti ezt a nemzetet a többi délszláv néptől. És hát ez a délszláv háború tekintve igencsak jelentős volt, és igencsak nagy teret kapott. 1990 novemberében Boszniában választásokat tartottak. A bosnyákoké Alija Izetbegović pártja, az SDA,
a Demokratikus Akció pártja. A szerbeké Radovan Karadzic SDS-e, a Szerb Demokratikus Párt. A horvátoké pedig Stjepan Kljuic, Bosznia-Hercegovinai Horvát Demokratikus Unió pártja, a HDZ BiH, a BiH jelöli ugyebár Bosznia-Hercegovinát, tehát ezen párt a horvát anyaországi Franjo Tudjman féle HDZ-nek volt lényegében az itteni bázisa. Nos, ők voltak a legjelentősebb indulók. Ami ebből levonható. Ezek a pártok már nemzeti alapon válogatták a szavazóikat. Tehát ez a szavazás is egyértelműsítette, hogy Boszniában nemzeti alapokon bizony történések lesznek. 31%-kal a bosnyák párt nyert, de nem sokkal 26%-kal maradtak le a szerbek, utánok 16%-kal jöttek a horvátok. Továbbá jelentős létszámmal 12%-kal volt még jelen a Bosznia-Hercegovinai Kommunista Liga, 9%-kal követte őket utána az SRSJ, egy reformer liberális párt. 3%-kal egy szociáldemokrata koalíció, 1%-kal pedig a muszlim bosnyák szervezet kapott még helyet az itteni parlamentben. Ebből nekünk a dobogósok a lényegesek. Alija Izetbegovics, a bosnyákok ekkor még képviselője, majd későbbi elnöke, független, bosnyákok vezette Boszniában gondolkodott. Érdekes kis adalék, 1991 márciusában még Tudjman és Milosevic közösen beszélgettek egy horvátok és szerbek között felosztott Boszniáról, holott ekkor már a horvát és a horvátországi szerbek, tehát a Krajine függetlensége is megtörtént, ez év hónapjában pedig már vér is folyt, június 25-én pedig kikiáltatott a horvát függetlenség, s nem sokkal eztán kirobbant közöttük a háború. A jugoszláv néphadsereg ekkor még Boszniából is támadta a friss Horvátországot. A bosnyák függetlenséget még csak érezni lehetett, tapintani nem. Eleinte mind a szerbek, mind a bosnyákok el akarták kerülni a boszniai háború kirobbanását. Izetbegovicsnak nem volt elég és felfegyverzett embere, Milosevic pedig nem akart kétfrontos háborút. Az első vér azonban kifolyt, még hónapokkal a háború előtt. 1991. szeptember 20-án a jugoszláv néphadsereg a boszniai Visegrádi régión keresztül akart csapatokat vinni a horvát frontra. A helyi horvát és bosnyák lakosok azonban barikádokat építettek, gépfegyverállásokat emeltek, és 60 tankot tartóztattak fel. Másnapra azonban a tankok győztek, és a térségből 1000 embernek kellett elmenekülnie a dühös jugó hadsereg miatt. Egy hónappal rá erre az esetre Alija Izetbegovics televízión keresztül hirdette a semlegességét a bosnyák népnek, ez nem a mi háborunk, mondotta. Aztán jött a függetlenség története. 1991. október 15-én Bosznia-Hercegovina, október 24-én pedig belőlük kiszakadva a boszniai szerb köztársaság jelentette ki a függetlenséget. November 18-án ráadásul a hercegovinai horvátok is megszervezték elszakadásuk kicsinke kis államát. Ekkor még parlamenti, politikai keretek között. Ez azonban már bőven elegendő volt. 1992-re a horvátokkal a tűzszünet megköttetett. Jött a boszniai népszavazás a függetlenségről. 1992. március 1-én egy egyszerű szerb esküvő zajlott le Szarajevóban, a szerbek nemzeti zászlókat lobogtattak, ez pedig nem tetszett a bosnyákoknak, pláne a referendum napján, pláne hogy a referendumot a szerbek bojkottálták. A vőlegény apját megölik, egy ortodox pap pedig megsebesül. A gyilkos a zöld sapkás bosnyák milícia tagja volt, aki egyébként egy piti gangsterként volt ismerős. Másnap a szerbek már barikádokat építettek szerte a városban fegyverrel a kezükben. A szerbek pártja politikai agressziónak nevezte az esetet, feltüzelték a szerb lakosokat, a 92. március 3-ai bosznia-hercegovinai függetlenség pedig immáron egyértelműen magával hordozta az április 6-ai boszniai szerb köztársaság függetlenségét is, amivel pedig kitört a boszniai háború. Fegyveres konfliktusok, rajtaütések, kivégzések, mészárlások azonban már március végére is úgymond csúnya szóval alappá váltak, az esküvő óta Boszniában nem volt nyugalom. Most, hogy végignéztük röviden a boszniai háborúba vezető utat, feltehetünk egy kérdést. Honnan volt Boszniának katonája, és kik harcoltak a bosnyákok közül? A kezdetek előttről kell elindulnunk, 1990-ből két szálon futva. Amiről elsőként beszélek, a Tobih,
avagy a bosznia-hercegovinai területvédelmi erők. 1990-ben alakult, és a TO betűk árulkodnak az eredetéről. A TO, vagy a Teritorijalna Odbrana, a JNA, a jugoszláv haderő tartalékos területvédelmi ereje volt. 1969-ben hozták ezeket a tartalékos egységeket létre a bosznia-hercegovinai szocialista tagköztársaságban. Az 1980-as évek végére nagyjából 200 000 fős létszáma volt. Hangsúlyozom még egyszer, hogy ők egy tartalékos területvédelmi erő voltak. Átestek nagyjából egy alapkiképzésen, és körülbelül a katonai affinitásuk az ennyi volt. A TO-nak a létszáma ugyanennyi volt a horvát tagköztársaságban is, a szerbeknél volt egyedül több, ott 300 000 fő volt ennek a része. Másodikként a Patrióta Ligát kell megemlíteni. Ezt már a választások után 1990. december 19-én döntötte el Alija Izetbegović és az SDA, hogy a jugoszláv néphadseregtől teljesen független paramilitáris egységet felállítanak. Felállítására Sefer Halilović parancsnokságával mindössze 1991. márciusában került sor, amikor a háború még nem, de az öldöklés már zajlott. No persze, csak úgy csettintésre nem rittyentenek elő 98 000 fegyverest, mondjuk teszem hozzá, ez egy nagyon maximum létszám, a 70 000 az sokkal reálisabb. Értelemszerűen ennek a szervezése már december óta, hanem az előttről zajlott. Halilović egyébként tisztként szolgált a jugoszláv néphadseregben, 1991. szeptemberében a horvát háború közepet szerelt le. A milícia kiképzését főként a horvát speciális rendőrök látták el. A PLN belül meg kell említenem két némileg külön utakat járó egységet, a Bosznia sárkánya, valamint a fekete hattyúkat. Az előbbiről semmi információ nem áll rendelkezésemre, azon kívül, hogy nevét a bosnyák Hussein Gradaščević becenevéről kapta, aki 1831-ben lázadást vezetett az oszmán uralom ellen, sikertelenül. A Crna Labudovi, azaz a fekete hattyúk 1992 folyamán állítódott fel nagyjából 800 harcossal. Elitegységnek számított, harctéri bátorságukkal szereztek maguknak nevet. Senad Mehdin Hodzić első parancsnokuk a korábbi Jugoszlávia belügyminisztériumának a terrorizmus ellenes egységében volt. Az ő beceneve a Kapetan Labud, azaz hattyúkapitányról kapta tiszteletből nevét az egység. Ugyanis 1992. május 10-én ő elesett az Asseoki csatában, egyébként itt a bosnyákok győzelmet arattak, ráadásul eltulajdonították az első harckocsit és az első önjáró löveget is a hadsereg számára. Egyenruha ügyileg hasonlítottak a horvát HOS-re, terepminta mellett a fekete volt még a közkedvelt színük, eleinte a fekete-fehér kamionos sapkák, civil pólók vagy a tornacipők sem voltak hanyagolva. Persze idővel egységesebbé váltak, de széles választékba hordtak barettet, fejkendőket, sálakat is. Vallásosabb tagjaik zöld fejpántot hordtak, amin arabul a shahada volt felírva. Ez az iszlám vallás első tanúságtétele, jelentése: nincs más Isten az egyetlen igaz Istenen kívül, és Mohamed az Isten küldötte. Ott voltak az 1995-ös győztes Vozucsai csatában, a 95 őszi szintén győztes Szanai hadművelet harcaiban, de például a háború végéig eltartó szarajevói ostrom védelmében is. Az egység egészen 1998-ig működött a bosnyák haderőn belül. A Tobih és a PL mellett harmadik milíciaként pedig a Zelene Beretke, avagy a zöld sapkásokat kell megemlítenem. Még a háború előtt elkezdték szervezni, hivatalosan 1992 elején alakultak meg Szarajevóban. 3500 harcost számlált az egység, ruházatukról nevük is árulkodik. Elsődleges felfedőjük a zöld barettsapka volt, és olykor lehetett őket teli zöld egyenruhában is látni. Nagy részük ex-katona volt, akik az elmúlt években, hónapokban szereltek le a néphadsereg kötelékéből. 1992 második felében végül ők is integrálódnak az Arbichbe, a bosznia-hercegovinai köztársaság hadseregébe. Bizony, a Tobih és a Patrióta Liga összevonása már 1992 májusában megtörtént, papíron már 1992 április 15-től, a boszniai háború 9. napján jött létre az Arbich. Itt tehát, amiről beszéltem a videó elején,
elején a bosnyák hadsereg centralizálása megtörtént. Az Arbich kötelékébe 1995-re már 230 000 katona harcolt. Az 1992. október 18-án kitört a boszniai frontot háromoldalú háborúvá tévő horvát-bosnyák háború 1994. február 23-án a Washingtoni Egyezmény aláírása után egy hónappal befejeződött. Békét kötöttek, létrejött a föderáció, és egy korábbi videómban tett tévedést itt most kijavítanék. Nem, ekkor még nem egyesült a HVO és az Arbich, csak szövetségesek lettek, ez az egyesülés csak a háborút lezáróan következett be, ekkor jött létre a Bosznia-Hercegovinai Föderáció hadserege. Ezt 2005-ben transformálták át, nevezték át Bosznia-Hercegovina fegyveres erejére, ami jelenleg is az ország hadserege, és ebbe már a Srpska Republika hadseregét, a VRS-t is beleolvasztották. Ezzel azonban történetünk nem ér véget. Bosnyákok harcoltak horvát fegyveres erőkben is, elsősorban és főként a HOS-ben. Róluk készítettem korábban videót, azt linkelem a leírásban. Továbbá a horvátoknak egy Handjar divízió ötlete is volt még a boszniai háború előtt, amivel bosnyákokat és albánokat kívántak tömöríteni, hogy fegyveresen felkeljenek Boszniában és Koszovóban. Valószínűleg ez a terv sikertelen lett, ugyanis ennél több információt én nem találtam róluk. Minden esetre érdekes az egybeesés a 13. Waffen-SS nevével, zömével, ugyebár abban is muzulmánok harcoltak, bosnyákok, albánok és egy kis részben katolikus horvátok. Volt azonban egy milícia, amely mai napig vitatott, hogy a hadseregtől függetlenül, avagy annak alárendelve működött. Az Al-Mujahid. Erről a nemzetközi, szélsőségesen iszlamista milíciáról korábban már esett szó, amikor az önkénteseikről beszéltem. Sajnálatos módon az a videóm gyerekzáros lett, így sokaknak nem is látható, úgyhogy ismétlésként megint beszélnék róluk. Fontos leszögeznem, hogy nem keverendő össze az Arbichen belül működő muszlim brigádokkal, ebből a legismertebb a 7. muszlim brigád. Ezek a brigádok azért viselték a muszlim jelzőt, mert a katonái, a bosnyák katonák ragaszkodtak hozzá, volt több ilyen brigád is, akiknek a vallásuk kiemelkedően fontos volt. Ez azonban nem jelentette azt, hogy olyan szélsőséges, sovén értelmezésben gyakorolták volna az iszlám vallást, mint tették azt az Al-Mujahid önkéntesei. Szó ne essék róla, értelemszerűen voltak a bosnyák katonáknak is háborús bűneik, az azonban, hogy azt mondjuk a 7. muszlim brigád, vagy bármelyik másik bosnyák egység hajtotta végre, annak nem volt köze ahhoz, hogy éppenséggel a nevük az muszlim brigád volt-e. Aki azonban csatlakozott az Al-Mujahid önkénteseihez, attól sajnos elvárt volt egy bizonyos fokozatú brutalitás. Boszniát egyébként is támogatták olyan országok, mint Irán, Pakisztán, Szaúd-Arábia, és legnagyobb mértékben talán Törökország, de rengeteg muzulmán non-profit szervezet is. Ebben a maximum 6000 főt számláló egységben főként pastunok, arabok, csecsenek, dagesztániak és perzsák voltak, nem csak az anyaországukból, de Franciaországból, az USA-ból, Nagy-Britanniából és Spanyolországból is érkeztek. Legtöbbjük részese volt valamiféle iszlamista szervezetnek, ez legtöbbször az Al-Qaidát jelentette, és sokuk a későbbiekben, napjainkra már a dzsihád veteránjaiként osztották az észt az iszlám állam sorában. Meg annyi visszaemlékezés szerint a bosnyák haderőbe a katonák nem szívesen várták őket. Azonban maga a bosnyák kormány állította fel őket 1993. augusztusában, noha azelőtt is harcoltak, csak éppen nem voltak organizálva. Toboroztak a helyi fiatalok közül is, felszereltségügyileg jól el voltak látva, már eleve így érkeztek Boszniába. Egy idő után azonban már nem kért belőlük a bosnyák nép, mondván katonájuk az van, nekik fegyver kellene, fegyverük nincs. A mujahedeknek pedig fegyverük volt. A katonai hatékonyságuk pedig hát igencsak vitatott. A kegyetlenkedésük, brutalitásuk azonban nem. Sakib Mahmudjin bosnyák generális állítja, hogy a mujahedek maga Alija Izetbegović elnöknek egy ízben 28 levágott szerb hadifogoly fejét küldték el. Őt egyébként 2021. januárjában 10 évnyi börtönbüntetésre ítélték el, amiért nem akadályozta meg és nem büntette meg az Al-Mujahid kegyetlenkedőit, akik Zavidovityiben a szeme láttára kínozták meg a szerb hadifoglyokat. 1992-ben és 1993-ban például okáért a Billa völgyében is voltak közös katonai akciói a hadseregnek és a mujahedeknek.
A kegyetlenkedéseknek ez azonban csak egy maréknyi része. Faluirtások, civilek elleni robbantások, kínzás, csonkítás, nemi erőszak, lefejezés, és a tárgyalásokon valló mujsahedektől azt is tudjuk, hogy láncfűrésszel való kivégzések, karóba húzások, mind szerb, mind horvát katonák és civilek ellen is megtörténtek. Ezt a brutális tébolyt kamerára, filmekre vették, a háború alatt több bosnyák város videótékájában is kaphatóak voltak ezek a propagandisztikus filmek. Mintha csak az ISIS lenne egy 90-es évekbeli kiadásban. Az önkéntesek elosztását egyéb iránt Szaúd-Arábia finanszírozta és intézte, egy akkor még kevésbé ismert uraság, Osama Bin Laden volt az egyik közvetítő, hálából 93-ban ő bosnyák állampolgárságot kapott. Harcoltak ugyanakkor bosnyákok is az egységben, kevesebben ideológiai vagy fanatikus okokból, sokkal inkább a magasabb zsoldígérete miatt, de túlnyomó többségében ez az egység a nemzetközi önkénteseké volt. Amit azonban megállapíthatunk, hogy a bosnyák vezetés nagyon is tudott a létezésükről, és nem is törekedett az eltávolításukra. Ugyebár a cinkos, a néma effektus. Holott, ahogy említettem, a bosnyák katonák sem kedvelték őket, és a bosnyák civil lakosság sok helyütt elzavarta a falujukban önkényes hittérítésbe kezdő mujahedeket, például olyankor, amikor vallási okokból a kocsmák bezárását követelték, vagy éppen az asszonyok öltözködését kritizálták. Nos, hát ez nem igazán jött be a Balkán bosnyákjainak. Ez a boszniai háború sem volt egy egyszerű, könnyen emészthető fejezete a délszláv háborúnak. Remélem, hogy tudtam segíteni azon ügyben, hogy kicsit jobban képben legyünk a milíciákkal kapcsolatban, ami ugyebár a bosnyákokat illeti. Igen, várható még az idén mindenféleképpen, akár a közeljövőben is délszláv háborús videó. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, ha tetszett a videó, lájkold, iratkozz fel. A Patreonjaimnak pedig szeretném külön megköszönni a támogatásukat. Ha pedig te is szeretnél a Patreonom lenni, akkor a videó leírásában megtalálod az ehhez kapcsolódó linkeket. Még egyszer köszönöm a megtekintést, sziasztok!